Izraeli tankok és katonák jelentek meg a gázai határ közelében Rafah környékén, ami sokakat arra engedett következtetni, hogy közeleg Izrael szárazföldi offenzívája. Bár a világ vezetői köztük Izrael legfontosabb szövetségese, az Egyesült Államok is felszólította Benjamin Netanyahut, hogy ne támadja meg Rafah térségét, az izraeli miniszterelnököt kormányán belül azzal győzködik, hogy indítson offenzívát az oda menekült Hamas csapatok felszámolására. Ma ismét szembe kerülünk a pusztulásunkra törő ellenséggel. Azt mondom a világ vezetőinek, hogy semmilyen nyomás, semmilyen nemzetközi fórum döntése nem fogja megakadályozni Izraelt abban, hogy megvédje magát, jelentette ki az izraeli kormányfő. Rafahba csak nem 1,5 millió civil menekült a gázai övezet más része induló harcok elől, amikor az izraeli hadsereg biztonságos zónává nyilvánította a várost. Ez a gázai lakosság több mint felét jelenti. Az egészségügyi világszervezet a hét elején arra figyelmeztetett, hogy egy szárazföldi offenzíva vérfürdőhöz vezetne. Eközben az Izrael és a Hamász közötti tűzszüneti tárgyalások újabb fordulója megállapodás nélkül ért véget Kairóban. A közvetítők legutóbbi javaslata az, hogy 40 napra függesszék fel a harcokat, és az izraeli túszokat cseréljék palesztin foglyokra. A Hamas azonban tartós tűzszünetet akar, és azzal vádolja Netanyahut, hogy szabotálja a tárgyalásokat a katonai művelet folytatása érdekében. Aggasztó jeleket látunk arra vonatkozóan, hogy a Hamas nem szándékozik semmilyen megállapodást vagy megegyezést elfogadni, és ennek következménye egy hadművelet Rafahban és az egész gázai övezetben a közeljövőben, közölte az izraeli védelmi miniszter. Vasárnap további segélyszállítmányokat kellett légi úton a gázai övezet déli részére juttatni, mivel Izrael lezárta a Kerem Shalom határátkelőt, miután a Hamas rakétákat lőtt kifelé. Izrael közölte, hogy 3 katonája meghalt a támadásban.